Üdvözöllek a Kötősuliban, a fogyasztás témájához érkeztünk. No, ez egy elég testes téma ám, úgyhogy úgy döntöttem, 2 részre választom a leckét. Ebben az első részben egy kis elmélettel kezdjük, és azután megismerkedünk néhány alapvető technikával. A második részben pedig arra mutatok majd példákat, amikor egyszerre nem csak egy szemet, hanem többet szeretnénk fogyasztani. Na hát kezdjük is az alapokkal, mi az a fogyasztás és mikor van rá szükség. A fogyasztás annyit jelent, hogy egy soron belül csökkentjük a szemek számát. Erre alapvetően 2 esetben szokott szükség lenni. Az egyik az, amikor ezzel a technikával alakítjuk a mintát, csipke mintákra jellemző ez például. Nézzünk itt egy példát. Ebben a mintában a szemek száma nem nő, illetve csökken egy soron belül összességében, viszont a szaporításokat, ez esetben a ráhajtásokat és a különböző fogyasztási technikákat úgy variáljuk, hogy ezzel jobbra-balra dőlnek a szemek, lyukak lesznek a mintában, és gyönyörű szép változatos mintát lehet kialakítani. A másik alapvető eset, amikor szükség van a fogyasztásra, az, amikor a szabás mintát szeretnénk alakítani. Gondoljunk például egy harangszoknyára, amit alulról fölfelé kötünk, és derék felé szűkül, vagy például pulóverek, kardigánok karöltőjének a kialakítására. Erre hadd mutassak néhány példát. Nézzük meg ezt a 2 munkát. Mind a kettőnek a karöltő részét mutatom. Jól látszik, hogy idáig haladt ugye az oldala, és itt kezdődött el a karöltő fogyasztása. Jól látszik az ív, viszont a fogyasztott szemek, maguk a fogyasztások nem látszanak a munkában. Ez azért van, mert ebben a munkában közvetlenül a sor elején fogyasztottam a karöltőt. Olyankor a leginkább használt technika az, hogy az első szemet leláncoljuk. A leláncolás technikáját azt korábban már megtanultuk, de más technikával is lehet a sor elején például az első 2 szemet összekötni. Ennél a mellénynél hasonló a helyzet. Itt is látszik a karöltő vonala, itt nincsen varrásvonal, viszont ezt a szegét később kötöttem rá, és annak köszönhetően, hogy itt is közvetlenül a sor elején fogyasztottam mindig, itt sem látszik maga a fogyasztás, hanem csak szépen a karöltő íve látszik. Ezen a kardigánon viszont, remélem jól valamennyire látható, hogy itt a fogyasztást kifejezetten díszítő elemként használtuk föl. Itt látszik a varrásvonal, viszont a fogyasztás az egy kicsit odébb történik, az első szem az minden esetben fogyasztás nélkül lett lekötve, és azután a fogyasztások helye az itt ilyen kis ferde vonalakkal látható, ugyanígy az ujján is, tehát itt a fogyasztást díszítő elemként használtuk föl ezen a munkán. Azt érdemes még tudni, hogy fogyasztani általában a színes sorokban szoktunk, és a legtöbb esetben minden második sorban, tehát a fonákján nem fogyasztunk. Olyan is előfordul, hogy ritkában kell, nem minden második sorban, hanem ritkában kell fogyasztani, például ha szabás minta alakításához használjuk a fogyasztást. Ritkán előfordul olyan is, hogy minden sorban kell fogyasztani, de ez nem nagyon gyakori. A mintában mindig megvan adva, hogy hol kell elvégezni a fogyasztást, és ha a soron belül több helyen is kell fogyasztani, akkor általában ez vagy egy jól megszabott helyen történik, vagy egyenletesen elosztva. Nézzük meg ezt a munkadarabot. Kérdésem a következő, meg tudod-e állapítani, hogy hol fogyasztottam, hány helyen? Na, a válasz nem nagyon nehéz, 4 helyen van fogyasztva ebben a munkában, méghozzá, mutatom, ott, ahol ezek a ferde vonalak haladnak, ott történt a fogyasztás több soron keresztül,
ugyanazon a helyen fogyasztottam, hogy jól láthatóan kialakuljon a fogyasztás vonala. Na, ami elsőre azonnal föltűnik, az az, hogy a fogyasztások vonala nem egyenesen fölfelé halad, hanem ferdén jobbra, illetve balra dől. Ez tulajdonképpen a legfontosabb dolog is a fogyasztás esetében, hogy merre dőljön a fogyasztás, jobbra vagy balra. 2 jobbra dőlő és 2 balra dőlő technikát fogunk most megismerni. Van olyan mintaleírás, amiben egészen pontosan megvan adva, hogy milyen technikával kell fogyasztani, de olyan is előfordul, hogy csak az van megadva, hogy jobbra dőljön a fogyasztás, vagy balra, és ilyenkor az ember a neki leginkább kézre álló technikát válassza. Először egy jobbra dőlő technikával ismerkedünk meg, ez a fogyasztásnak tulajdonképpen a legegyszerűbb módja. Ezen a helyen szeretnék fogyasztani, egyel előtte már mutatom, hogy mit kell csinálni. Ennél a technikánál 2 szemet simán összekötünk. Ugye normál sima szemnél beleszúrom így a szembe a tűt, most nem egy szembe szúrom bele, hanem egyszerre 2-be, balról jobbra, és a 2-t együtt lekötöm, egy sima szem lesz belőle. Látszik, hogy jobb felé fog fordulni ez a szem. Ennek a technikának a bal felé forduló, balra dőlő párja, amikor nem simán szúrjuk a 2 szembe a tűt, balról jobbra, hanem jobbról balra szúrom a 2 szem hátsó szárába. Tehát nem az első szárba szúrom, hanem a hátsó szárba, és ugyanígy a 2-t együtt egy sima szemként lekötöm. Meg lehet nézni, hogy ez esetben balra fog dőlni a fordított, vagyis a fogyasztott szem. Egy másik módja a jobbra dőlő fogyasztásnak, amikor itt most a fogyasztás helye előtt egy szemmel kezdem a dolgot, lekötök egy szemet simán, majd ezt a szemet visszaveszem a bal tűre, ezután azt a szemet, amit szeretnék elfogyasztani, áthúzom a simán lekötött szemen, és leengedem a tűről, majd visszaveszem a szemet a jobb tűmre. Itt is látszik, hogy a fogyasztott szem jobbra fog dőlni. Ugyanennek a technikának a balra dőlő párja jóval ismertebb és egyszerűbb is. Ilyenkor a fogyasztás helyén egy szemet először átveszek a jobb tűre, méghozzá úgy, hogy jobbról balra szúrom a tűt bele. Azután egyet lekötök, és aztán az átvett szemet áthúzom a lekötött szem fölött, és leemelem a tűről. A lekötött szemet vigyázni kell, hogy azt ne engedjük le a tűről, le ne csúszson, és így tehát egy balra dőlő fogyasztást végeztünk el. Na, mi az oka annak, hogy mindezt a munka színén sima kötésen mutattam meg? Hát természetesen az, hogy a sima kötésen nagyon jól látszik, hogy merre felé fordul a fogyasztás, merre felé dőlnek a szemek. A fordított szemeken, a munkafonánken ez nem olyan nagyon egyértelműen látható. Hát az még valamennyire látszik is, hogy jobbra vagy balra dől, de hogy milyen technikát alkalmaztunk, az gyakorlatilag egyáltalán nem látszik a munkafonákján. Megmutatom azért azt is, hogy fordított szemeken hogyan tudunk fogyasztani, illetve mi a leggyakoribb mód. Mert hiszen előfordulhat az is, hogy a munka színén kell fordított szemeket kötni, például csavart mintáknál ez elég gyakori. Hát ilyenkor a leggyakoribb fogyasztási mód az, hogy 2 szemet összekötünk, itt nem simán, hanem fordítottan. Tehát előre veszem a fonalat, beleszúrom a tűt, ugyanúgy, mintha egy fordított szemet szeretnék lekötni, csak most nem egy, hanem 2 szembe, lekötöm fordítottan. Tehát a 2 fordított szemből egy fordított szem lesz. Így tudunk fordított szemeken fogyasztani. Egy másik, ugyan ritkábban alkalmazott fogyasztás fordított szemeken, amikor egy szemet átveszek a jobb tűre, figyeld meg, hogy a fonal a munka előtt halad, a következő szemet lekötöm fordítottan, majd az átvett szemet
áthúzom a lekötött szemen, és leengedem a tűről. Ezt nem igen gyakran alkalmazzuk, de megmutatom a munka színén, így fog kinézni, illetve a munka másik oldalán. Na, ezek az alapvető technikák, ezekkel fogsz leggyakrabban találkozni, hát ezeknek még lehetnek különböző variációi, a következő részben pedig megtanuljuk, hogy hogyan kell egyszerre több szemet is fogyasztani. Köszönöm a figyelmedet!